Az AC Milan a világ legsikeresebb klubcsapata. A leghíresebb focisták közül többen az AC Milánnal játszottak a San Siro stadionban. Az AC Milan fantasztikus eredménnyel oktat gyerekeket 2-től 18 éves korig. Ez az egyik előny. Egy edző hetente foglalkozik velük és megtanítja nekik, hogyan válhatnak alapjátékosból jobb futballistákká. A második előny, hogy a gyerekek Milánóba utaznak, és ha elég jók, az AC Milan a szárnyai alá veszi őket, és akár profi játékos is lehet belőlük. Amellett, hogy a SciTalk a címszponzor, fantasztikus a lehetőség, hogy együttműködhetünk a SciTalkkal. Segítenek például, hogy eljuttassuk a Futball az életért szervezetet Kínába. Közös erőfeszítéssel, korábbi AC Milános profi játékosokkal megyünk el ezekre a helyekre, és nagyon örülök, hogy a SciTalk a partnerünk.